van egy feltételezésünk persze, hogy fiatal képzőművészeknek. De ez nem biztos. Megkérdetem tényleg, hogy tegye fel a kezét, hogy fiatal képzőművész. Hát kb. A fele. És esetleg van kedvetek megkérdezni egy más foglalkozást, csak hogy olyan dolgokra meséljek, amire remestek. Operatőr! Oké, értem. Jó. Én az elméletig van, én eredetileg építésznek foglalkoztam, de nagyon sok mindent csináltam, ami aztán a művészeti színában valósult meg. És az a vicces, hogy igazából nagyon sok szempontból szóról is elkezdtem, mint az előző prezentáció. Bele is lettem az én anyagomba is, csak hát ez kb. Az elmúlt 10 évben, tehát ez inkább egy ilyen történeti dolog erről. És picit azért is, mert az angol fővel maga betétes az angolul lesz, de magyarul fogok persze beszélni, elnézést kell ezért, fel tudom újra használni később is. És egy nagyon furcsa dolgot találtam ki erre az alkalomra. Hangosabban beszéljek? Amúgy van, aki nem hall? Basszus. Jó, igyekszem. Hogy nem szoktam így előadni, de most egy olyan dolgot találtam ki, hogy egy módszertan, meg projekteket felraktam egy sikerés bekerülés táblázatba. Hogy mi mennyire drága volt, és hogy mennyire volt sikeres, hogy hány millióan látták, stb. És ez tényleg csak azért, mert most a téma nem szoktam, ez egy kicsit furcsa szempont, de szerintem mivel erről beszélünk, hogy hogyan finanszírozzuk magunkat, akkor ha nem állami támogatásból csináljuk, én azt hiszem, hogy ez egy érdekes szempont lehet is. És a dolognak van egy... Igen, ez nem a legérdekesebb része, csak azért említem meg, mert azt hiszem ez az, ami nagyon sokan ezzel fog tudni talán azonosulni, hogy nagyon sokféle projektet fogok mutatni, és hogy ezeket hogyan hoztak létre, hogyan lettek sikeresek, vagy nem. És hogy nekem mindig volt egy nagyon személyes motiváció, és azt hiszem ez az, ami közös lehet nagyon sok pontokkal, vagy képzőművészként, vagy szobrászként, vagy bármi kreatív területen dolgoztak, hogy vannak dolgok, ami minket nagyon érdekel, azért dolgozom kreatív vagy alkotói területen, és erre felhasználnak egy csomó eszközt, például a művészeti, kulturális szénát vagy mást. És nekem ez a tér volt, én építésnek tanultam, és hamar rájöttem, hogy ez egy nagyon szép dolog. Nem az a része szép, hogy elférje, hogy itt szép jönnek, ez is fontos, de hogy olyan brutális, kulturális élményt tud okozni egy tér, hogy az értetlen, és ez olyan különleges szerintem. És ez nekem nagyon hamar megfogott, de arra is rájöttem, hogy ennek akkor van értelme, hogy ez így kulturálisan beágyazódik, hogy másokat érdekel, beszélünk róla, hogy hát valami valóságá válik, nem csak rajzokban és tervekben. És a harmadik dolog, ami visszatér, aztán nagyon azt a valahol lett, nem ez a lényeg nektek, az az, hogy a nyitottság is nagyon érdekelt, hogy olyan rendszereket lássak, ahol mások hoznak létre tereket. Nem az érdekelt, hogy én hogy tudok tereket létrehozni, hanem hogy milyen lehetőségek vannak arra, hogy együtt hozunk létre tereket. Talán ebből a kiállításból nekem a méhes projekt az, ami szívem az nagyon közel áll, mert akár pont ilyenekben álmodoztam én. És mindig is azokban a kontextusokban, amikor mesélek, ez ugyanúgy megállná a helyét, és sikeres tudna lenni a szerte a világon. Arra gondoltam, hogy azt fogom csinálni, de mivel ez egy olyan előadás, amit a kezembe épít, egy térképen, így kibe fogok utazni benne. És azért nincsen egy bevett útvonal, tehát ha bármikor valakinek valami furcsa, vagy másféle lenne el, vagy kérdeznek, akkor bátran mondjátok, mert akkor lesz ez jobb, egy kicsit párbeszédszerűbb lesz a dolog. De arra gondoltam, hogy először gyorsan mutatok egy tipikus projektet, csak hogy egy kb. Világos legyen, hogy mi az, amiről beszélek, ezek nem festmények, hogy ennek mi az életútja. Utána meg kicsit hosszabban beszélek arról a módszertanról, vagy ezt hogyan hoztuk létre, hogyan finanszíroztuk, hogyan vált sikeressé. És aztán még beszélhetünk sok-sok példáról, egész praktikusan is, jó? És azt hiszem ez lehet az első, ami érdekes. Egy olyan projektsorozat, ahol így a DIY, ilyen garázs, emberek által összedobható terek érdekeltek nagyon. És nagyon vicces módon ez egy nagyon, nagyon kis kézi dologgal indult, csak így, hogy megint világos legyen, ennek a grafikonnak az alján a nem híres, és balra pedig a nem drága dolgok vannak. És ez nagyon fontos, mert minden így indul, hogy valami nagyon egyszerű el, de ez egy nagyon fontos dolog lesz később, hogy ez mégis, mert itt megvalósul sok szempontból. És ez egy nagyon egyszerű dolog, jön egy angol barátommal, Oszman Hakkal, angol-pakisztáni amerikai barátommal.
Csináltunk egy kézikönyvet valamikor 2000-es évek elején, ami arról szólt, hogy hogyan szedünk szét ilyen gyerekjátékokat, amik elektromosak. Azért, azzal a vággyal, ez a macska, amiket amúgy mind nagyvárosi piacon vettünk, azzal a vággyal, hogy ezekből építsenek egyszerű interaktív rendszereket, akiket ez érdekel. És ezt elsősorban oktatásban használtuk, főleg európai dizájniskolákban, az például Milánóban van. Tehát kb. Ez az ötlet, hogy fogsz egy csomó ilyen játékot, és meglepően egyszerű, pár perces kis oktatás után első éves diákok, dizájnművészeti egyetemeken, kicsit belemegyek, vannak ezek a macskák. A lényeg az, hogy össze tudnak rakni mondjuk egy olyan interaktív installációt, amihez amúgy meg azt tudták mondani a művészek, hogy hát kéne egy programozó, kéne egy technikus. Kéne. A macskák mindig megvettek. De idézni belül, és csak egy mondat, és valami igen. De aztán a dolognak az az egyik érdekessége, hogy most nem a macska az cuki, meg vicces, de hogy ahogy leveszed róla a hangot, meg a szöveget, ez a narratíva eltűnik, és gyakorlatilag van egy nagyon egyszerű rendszer, érintésre valamit csinál. Ezt mi azért csináltuk, mert mi sem voltunk mérnökök, Rusztán is építész, meg én is építészeknél diplomával rendelkeztem, de nagyon érdekelt minket az a tér, ami interaktív és tud reagálni, és nem tudom, poézisra képes az emberekkel kommunikálva, blablabla. És kellett egy eszköz, hogy ezt megcsináljuk sok-sok pénz, meg mérnökök nélkül. És ezt kb. Magunknak kitáltuk, hogy akkor legyen ez az eszköz. De olyan hatékony volt, hogy akkor ebből első körben lett egy ilyen, nem tudom, oktatási sorozat. Itt egy pár svéd diáknak a cucca lesz, kicsit beletekerek, mert nem az a izgi. Bocsánat. Nem figyeltem oda közben, lehet hallani most már hátul? Igen. Köszönöm. Előbiztos. Mindegy, sok-sok ilyen vicces projekt, reagálnak múzeumok, stb. Ezeket egy nap alatt csinálták elsős diákok. Most nem akarok részletből lenni, de hogy ez egy ilyen nulla költségvetési projekt, ami az első lépésünk az volt, ezt mindent angolul csináltunk, hogy az interneten publikáltuk ezt a kézikönyvet róla. Mi történt? Elkezdtek diákok írni nekünk e-mailt jobbnál jobb európai egyetemekről, hogy rábeszélik a professzort, hogy menjünk már, mert ez annyira fontos nekik. És kb. Ez történt, hát mondjuk, nem tudom, 30-40 egyetemen voltunk így egy pár év alatt, amíg ez futott, és mindig ez volt, mint hogy a diákok beszélték rá az iskolát, az iskoláknak persze volt pénzük, hogy minket vigyenek, fizessenek meg minden. Úgyhogy ez egy nagyon, amúgy ezt eltöltjük ezen mókás élményt, hogy kapok egy tök szép fizetést egy nyugat egyetemre, és akkor elmegyek a Józsefvárosi piacra, bevásárolok egy játékokból, és az repülőn bőrömben így vissza a határőrökön keresztül. Na, de hogy ez a dolog, tehát hogy ez egy null költségvetéses dolog, és azért csináltuk, mert érdekelt minket, és nem vártunk, nem pályáztunk, hanem a lehetőségeink szerint rögtön összeraktuk. És az történt, hogy tértek múltak az évek, és ebben ez elég sikeres lett, és valahogy oda kerültem egy konferenciára, ahol egy krízis konferencia volt, hogy mi legyen a 2006-os építészeti Valencai Biennálén. És én egy kicsit viccből, mert láttam a házakat szeretnék bemutatni, de hát előhozakodtam, hogy ez úgy tök jó dolog, itt van Józsefváros, aki azt lehet kutatni. Gyönyörű, ott van egy kínai város, senki se tud róla, Budapesten kínai újságok vannak, olyan kajárdák, ahol csak kínaiul beszélnek, egészen eszméletlen. És hogy itt van ez a módszer, amit meg kidolgoztunk, hogy ezzel gyönyörű installációkat lehet felépíteni, nyitott tereket, stb. A kettő találkozik. És csináltam egy kiállítást a Velencei Biennáléra, ez a magyar pavilon így fel lett öltöztetve. Azt hiszem, most nem akarom nagyon belemenni a részletekben, sok-sok ezer, igazából összesen 20 000 kis gyerekjátékot szedtünk össze. Átdrótoztunk a kézzel, és építettünk belőle egy csomóféle installációt. A macskák is visszatértek ilyen téglák formájában, hogy elhallottak, stb. És mindjárt vissza fogok térni fontos konklúziókra, ami a 9-ról szól, és mindjárt végén meg a kis sztorinak. Mindegy, így néztek ki. Ezek nagyon érdekes, kézzel készült elektronikus interaktív terek voltak, ami nagyon sajátos tízt adott nekem, volt az egész, mint egy kert. Minden élt és mozgott, de ilyen olcsó dolog volt,
és látszott rajta, hogy ez könnyű összerakni. És ez szerencsére nagyon szépen átjött a szakmai sajtónak is, persze minden gyönyörű angol websájtunk is volt, meg minden, úgyhogy hát nem tudom, volt vagy 100 nemzetközi publikáción, nagyon sikeres lett a projekt, így többen volt a pavilon a nyitástól az zárásig, ami nem minden magyar területnek van így, persze nem egyik ilyen szórakoztató, tehát ez nem csak a mi érdemünk, hanem a témái is. És a dolognak a bezárása, ez amúgy nem volt egy olcsó sztori, hiszen a Biennálék akkor még elköltöttek olyan 25-30 millió forintot állításonként a építészetire, azt a művészetire többet költenek. De ezt akkor mi szépen beosztottuk, voltunk, hogy 30-an, és ezt kiviteleztük ezt a projektet. És aztán egy kicsit később összeültem 20 haverommal, és kitaláltuk, hogy ez tök szép volt, de hogy volt valami szomorúsabb a projektben, hogy egy nagyon zárt rendszert hoztunk létre, és az egész onnan indult, hogy nyitott, és az emberek átalakíthatják. Úgyhogy hosszú sztori röviden. Csináltunk egy installációt Tokióban, egy ottani galériának, ahol ezt egy kicsit átalakítottuk, leegyszerűsítettük, de sokkal finomabbá és komplexebbé tettük azt, hogy ezek a dolgok mozognak, hogy az emberek ebbe belenyúlhatnak, átalakíthatják, stb. És végül nagyon furcsa módon a 2009-ben megkaptuk a Time magazintól az év technológiai művészeti díjat ezért a projektért. Tehát ez itt egy tök szép út, hogyan lesz egy gyerekjáték szétszedésével egy nagyon szép ilyen fogadásos díj New Yorkban. Na, a módszer. Nem volt benne korrupció, nem ismertem semmilyen fontos ember, nem volt meg a saját tőkén hozzá. Nagyon egyszerű dolgokat csináltunk végig. Az egyik dolog, ami szerintem nagyon fontos, és ez lehet, hogy triviális, de sokszor látom, hogy valaki szeretne létrehozni valamit, megvan az a motiváció, hogy nekem a térrel kapcsolatban legyen az bármi, és akkor megáll, és azt mondja, hogy most akkor pályáznunk kell, és hogy kellene rá pénz, meg nem tudom, nekem nem tudom megvalósítani. Én mindig azt próbáltam megtenni, hogy rögtön létrehozni egy ilyen proof of concept, az ötletnek valamilyen fajta igazolását tapinthatóan. Tehát az, hogy egy leírást csinálok, ami általában nagyon absztrakt, és azt sem érti meg, aki írta már másnak. Annak nincs meg az ereje, mint hogy van egy olyan élmény, ami nyers meg, de hogy van, ami nagyon fontos, már látszik belőle. Meg nagyon fontos szerepe lesz, erre mindjárt visszatérek. Itt van két példa. A végeredmény először ezt 2000, nem tudom mikor csináltunk egy falat ilyen autóbuszra pillantó tükrökbe, amiket mozognak, és képeket rajzoltunk a tükröződések színével, mint ez egy képernyő lenne, itt egy ilyen tükröződő golyó látszik középen, itt most semmi sem látszik, de ez egy másik Ferenc Biennáléra meghívták, tehát nagyon sikeres lett. De a dolog, ahogy eszünkbe jutott, hogy megcsináljuk, rögtön készült egy nagyon csúnya rajz, de érthető, meg egy nagyon egyszerű kis szimulációt csináltam. Számítógépen, ahol ezekből a fotókból csináltam egy montást, ugye ugyanezek a fotók sokszor egymás mellé rakva. És innentől mindegy másik példa, és aztán mondom, hogy ez miért nagyon fontos. Itt egy másik példa, ez 2004 körül van, hogy Bernd Fjölén nevű svéd barátommal, és Uszmannakkal, szintén a brit sráccal, egyszer úgy éreztük, hogy nekünk muszáj lefényképeznünk a Wi-Fi-t, a rádiós internetet, mert az biztos szép. És az építettünk egy ilyen URL-t, ilyen videókamera akkumulátorról, stb. Majdnem szépeset, de sikerült, és valami nagyon szépen találtunk, teltek múltak az évek. Ez a múltkori Transmediálén, ami Berlinben egy nagyon nagy művészeti fesztivál, ott volt az egyik legszebb térben a meghívott fizetett projekt, egy nagyon drága változata, ami sokkal szebb meg jobb, és nagyon boldogan csináltuk persze. És hogy miért fontos, hogy mindig elkészül egy ilyen prototípus, egy megtapintható koncepció nekem abban a kontextusban, ahol én dolgozom. Az az, hogy engem mindig érdekelt, hogy ezeket csapatban csináljam. És ez nagyon világos, hogy ez itt egy nagyon érzékeny pont, mert nem mindenki tud együtt csinálni. Hogy valaki biztos nehéz képet együtt csinálni meg falomban, mert ilyen nincs elég helye. Nagyon praktikus okokból, és de konceptálisan is nehéz lehet lenni, hogy olyan mindenben akarok belemenni. De hogy ami engem érdekelt, ez ami a térrel és a kultúrával és a nyitottsággal kapcsolatos dolgok, ezek nagyon könnyen partnerre találnak más szakmákban is. Olyan embereket érdekel ez, akiket egy kicsit más érdekel, de hogy találunk közös pontot. És ez azért fontos, mert nekem sosem írtam még egy olyan pályázatot, hogy kellene pénz, hogy kifizessem a programozót.
hanem mindig az volt, hogy egy nagyon picit megtanultam én is mindent, ami fontos volt nekem, nagyon ügyet programozni, ügyet forrasztani, ezek ilyen 3-4 nap megtanulni, de utána találkoztam egy valamilyen csodálatos hackerrel, egy ügyes technológussal, vagy egy ügyes szociológussal, és kerestünk egy olyan motivációs csatlakozási pontot, ami mind a kettőnket érdekelt. Innentől ez már nem a költségvetés része volt, de persze nekem is nyitottnak kellett lennem. Ez nem innentől nem arról a kontrollról szól, hogy én, mint az alkotó, az utolsó x-ig, centig minden megmondhatok, hanem arról a párbeszédről, hogy mi, mint közösség, miben hiszünk és mit tudunk felépíteni. Erre csináltam egy kis állórát is, azt most megmutatom. És ez csak azért fontos nekem, mert persze minden, amit itt mutatok, az valamilyen szempontból ennek a csapatnak a produktuma, és ez az én olvasatom, amit mesélek, ami a térről szól, de hogyha itt a hacker barátom áll itt, akkor egész más mesélni ezekről a projektekről, és ugyanannyira hiteles lenne, és ugyanannyira az ő projektje lenne. De visszatérve az előző részhez, tehát nekem, ami a legfontosabb volt innentől, az a csapatmunka, és ez egy picit kulturális dolog. Én a sokak által kritizált Wikipédia generáció tagja vagyok, én nagyon büszke vagyok arra, hogy a Wikipédia korában kezdhettem el a szakmai munkámat. Szerintem ez egy csodálatos dolog, hogy együtt közösen tudunk tudást archiválni, szelektálni, filterezni, létrehozni, és egyáltalán nem várom, hogy akkor ez valakinek fájja kérdége, azzal a hatalommal bírt, hogy egyedül tudta megmondani, hogy mi a tudás. Ennek amúgy van egy saját ilyen social science irány, a peer production, a peer property. A peer az angol szó, hogy az én olyan társaim, akik velem egy szinten vannak valahogy, és együtt csinálnak valamit. Pár emberekkel rengeteget dolgoztam, kedvesen is, Velencében. Itt van egy pici grafikon, csak hogy ezt igazoljam, a bal oldalon mindenféle együttműködők. Ez egy kicsit régi, mert azt hiszem 2004-ig csináltam, meg 2002-től. Ez a különböző projektek, intenzitások és hogy ki kiben vett részt. És ebben az összes projektben ott volt az én motivációm, hogy a térrel foglalkozzunk. Néha én voltam a meghatározó, nem mindig, de hogy ez a csoportdinamika, ez nagyon sokat segített abban, hogy például az előbb látott kiállításra 1000 darab kis walkie-talkie pingvint megforrasztunk. Én ezt egyedül nem tudtam volna csinálni. Ez kellett az a közösség, aki elkezdett hinni abban a vízióban, amit egy kicsit nyomattam az elején, de aztán ki kellett nyitnom és teret adni akár nálam ügyesebb embereknek, hogy együtt hozzunk létre valami nagyon szépet. Ez egy másik projekt, amikor a lakásunkban az összes barátunknak fizettük az esti pizzákat, és így minden nap jöttek, mert 300 ilyen kis okos, forgós pixelt kellett építeni, egyedül egy hét volt megcsinálni, és persze jött a megnyitó. De ezek nagyon működtek nekem ebben a kontextusban. Tehát a második, ami nekem nagyon, nagyon bevált, és amúgy ebben a szénában, ahol én dolgoztam az új véleművészeti világban, ez egy teljesen elfogadott és bevett dolog, hogy az emberek együtt működnek, és mégis autoritást kap a nevük, mégis, igen, ez megagol. És akkor itt jön ez a keserű pirula, hogy angolul, és hogy az interneten. Igazából ez az egész dolog úgy kezdődött nekem, hogy mindjárt visszatérek, hogy nem most majd mutatom. Volt szó erről az I come from, vagy hogy hívtátok, hogy van egy ilyen kifejezés, hogy ez az ego searching, ez azt jelenti, hogy egy hívó dolog, hogy rákeresd a Google-on a nevedre. És megnézed, nem csak az, hogy mit írnak rólad, hanem hogy hányan. És én most már nem csinálok amúgy ilyen projekteket, én teljesen másra foglalkozom, de kb. 10 évig csináltam, és ez így elért kb. 500 millió találat, hogy amúgy elég magas, hogyha így összehasonlítotok, kipróbáltok más neveket. Pont, hogy idézőjelbe rakjátok a neveteket, akkor tényleg pontosan ez a kifejezés, meg segít, hogy olyan nevetek van, aki senki másnak. Na mindegy, de hogy ez úgy kezdődött, hogy ez igen, brand építés. Csináltam gyönyörű website-ot, ez volt az első, minden projektet kiraktunk, volt egy brand, az Ether Architecture, az éteri építészet, az volt a brand, ez jó volt, mert nem csak az én nevem volt, tehát tudtunk másokkal együtt dolgozni. És mindig minden angolul fenn volt, ez egy régi website, aztán itt van egy másik, ez már frissebb. De aztán ami a sztoriának egy érdekes része, hogy hát még egy elég nyers verziója volt a website-nak, és az történt, hogy egy nem túl érdekes bloggernek nagyon tetszett egy nagyon régi projektünk, ez
ami amúgy a műsorban volt kiállítva. És megírt róla egy dán blogger. És akkor hirtelen egy sokkal befolyásosabb belga blogger, Jean de Batti, ő még Planinatarnak az írója, neki is nagyon megtetszett, és elkezdett írni róla. És minden projektünket azóta kezdett követni, és hogy jöttek projektek egymás után, mindig publikáltak. És ez hihetetlen motoritást adott. Tehát, hogy nekem nem volt semmi Leírás networkelésem, sem túl sok pályáztatásom, nem pályáztam túl sok fesztiválra, de pár év alatt az történt, hogy így gyakorlatilag jöttek a megkeresések, amik finanszíroztak projekteket azért, hogy csináljunk ilyen installációkat. És ez tényleg, ha nincs meg a saját website, és nem angolul van, és nem úgy van megcsinálva, nem az az egyetlen funkciója, hogy érthető legyen, amiről. Tehát nem azért csinálunk website-ot, mert netartist vagyok, és hogy vicces a website-om. Persze az is egy fontos dolog, ne értsetek félre, de ennek egy nagyon fontos funkciója van. Aki oda megy, használható legyen, értse, szép legyen, értse, hogy engem mi érdekel, és hogy őt is érdekli, akkor tudjunk kapcsolódni pillanatokat. Igen, például az egyik hozomány ennek, hogy volt egy ilyen, és mindjárt visszatérek erre, volt egy installációnk, amit még saját zsebből fizettünk 2000-es évek elején, egy térbeli vetítés, gyakorlatilag egy olyan furcsa képernyő, a térben szét vannak húzva a kis műanyag lapkák, és ezekre egy olyan algoritmussal vetítünk, hogy tudja, hogy ki hol van, és ezért ilyen térbeli fénytömegeket lehet létrehozni. És hogy ez egy ilyen nullköltségvetésű egy projekt, hogy kell kölcsökérni hozzá, és utóbbit így meg lehet csinálni egyedül otthon. De például ezt egy nagyon híres svájci tudományos múzeum, a Technodoma, ahol kért egy ilyen replikát, és nagyon sok pénzt kaptunk érte, és ők ezt úgy találták meg, hogy ezen a blogon kerestük, hogy van-e valami érdekes fénnyel kapcsolatos projekt. Jó, nem tudom miért, de úgy keretett millió forintot. És megkerülésre nem volt elsők, úgyhogy ennek nagyon örültünk persze. Vissza a sztorira, hogy milyen modell. Tehát, hogy onnan kell lenni. Szoktam még olyat hallani, nekem mondta ilyen művészhaverom, hogy hát azért nem csinál website-ot, mert akkor nem fogják publikálni a könyvek, hiszen meg lehet nézni a website-on. Szerintem ez butaság, nekem egyetlen empirikus tapasztalatom van, mi mindent, nagy fotókat, mindent, amennyire tudtunk, publikáltunk azért, hogy a dolgot megértsék, hogy ott legyen, hogy kommunikáljon. És nem tudom, hogy sok-e vagy kevés, és sosem hasonlítottam össze, de csak a beszélgetés kedvéért, ez ennyi könyvben lettek publikálva Európában főleg. Ez valószínűleg ilyen közepesnek számít, de hogy őket nem érdekelte, hogy van website, hiszen egy szép könyvet akartak szép tartalommal. Úgyhogy bátran ki kell rakni szerintem a dolgokat. És mivel hogyha az ember olyan dolgot csinál, amihez tudnak, és megint egy kis elnézést azoktól, akik például olyasmilyen foglalkoznak, amit csak a magyar kontextusban értelmezhető, ott ez valószínűleg nem működik. De mivel engem olyan dolog érdekelt, ami viszonylag univerzális van. Ezért támogatást az igazából bárhonnan kaptunk. Hiszen érdekes módon a kultúrnemzetekben azt szokták csinálni, hogy őket nagyon érdekli az, hogy mi történik máshol, és a saját művészeti költségvetésüknek egy jó nagy részét arra költik, hogy odahozzanak érdekes dolgokat. Nem arra, hogy csak a saját dolgot finanszírozzák, világos több pénzük is van, tehát ezt nem azt mondom, hogy ezért jó, hogy nektek nincsen. De hogy nagyon sok, de ez nektek egy lehetőség, mert olyan kultúrnemzetek, mint az angolok, nem tudom, nagyon sok projektre kaptunk támogatást, olyan UK Heritage, UK Culture van, olyan intézményektől, amik ugye elsőre nem gondolod, de hogy az nagyon vicces ezekben az államokban, az Párizsban is megtörtént, Tokióban is, hogy őket nem az érdekli, hogy te angol vagy nem, őket az érdekli, hogy a projekt nekik tetszik-e vagy nem. És ha ott vagy, és ha tudunk kommunikálni, tehát a dolog angolul jó minőségben értelmezhető, ők a legboldogabbak, hogy valami egzotikus országból jössz, mint Magyarország. És még két dolgot akarok mesélni, aztán elvethetjük együtt, hogy persze van idő, de hogy el szeretnék tovább menni, mert nagyon sok minden van itt, és azt gondolom, hogy tényleg legyen egy kicsit ilyen beszélgetősebb. Két dolog történt még ezen kívül, ami ebből a mintából kilóg. Tehát tegyük fel, hogy ezt most higgyük művészetnek, ezt mondjuk új média művészet világában ez egy teljesen hiteles, és ez 5-6 embert érintett, ez a sok projekt, amit tudnak mutatni, mondjuk 30-at ilyenkor
messzebbi kollaborátor szinten, és ebben a mérőszámban az iconban mondjuk elért 1 millió pontot. És 2 projekt van még, ami nekem ugyanerről szólt, és látszólag nagyon mások. De ez egy érdekes dolog, hogy mit tud még tenni egy alkotó ember, hogyha van egy ilyen mániája, és meg kicsit megint az installációkat. Az egyik, hogy létrehoztunk egy innovációs labort, az a neve, hogy Kicsen Budapest, erről azért remélem, hogy már hallottatok egy páran. Azért megkívánság, ki az, aki hallott a Kicsen Budapestről? Jó, oké. Mindegy, erről biztos tudjátok mi ez. Nekem ebben ez a Telekom finanszírozza, én vagyok az egyik alapító, mert évek óta nem dolgozom. Az egyik nagyon fontos dolog, bocsánat, tipikusan ilyen projekteket csinál, lámpa, ami köszön neked, bólogatva belépsz, fűnyíró, ami a szöveget nyír a fűbe, így kibekapcsolgatja ezeket az izéket. Ez egy ilyen felesívó, ami számolja, hogy hányat ittál egy Bluetooth-ot megosztja. Kezelni, ja, vagy tapét, ami köhög, hogyha cigiznek. És ami engem nagyon motivált az egészben, bocsánat, hogy engem mindig is érdekelt ez a kollaboratív munkamódszer, amit ugye a saját szakmámban is azt alkalmaztam, vagy a saját praxisomban. És kb. Erről szólt ez a helynek az eleje, ez egy kísérlet volt, hogy itt kötelező volt a csapatmunka, kötelező volt, akkor kapott valaki támogatást, ha legalább még valaki azt mondta, hogy én beszállok és dolgozom a projekten. Ez volt a szabály. És meglepő módon az történt, hogy felvettünk 20 fiatal lányokat, fiúkat, mérnököket, művészeket, szociológusokat, dizájnereket, és én azt gondolom, hogy azért elég látványos sebességgel az első pár hónapban is egy csomó ilyen projekt jön belőle, így lehagyott egy csomó ilyen típusú képzést Európában. Úgyhogy elég híres lett ugye ebben a szélában a világon ez az intézmény. Ezeket ilyen Art and Technology laboroknak hívják, és Nyugat-Európában nagyon sok egyetemben a művészeket összeültetnek mérnökökkel, és keverik a kulturális érzékenységet az új technológiával, és valami majd lesz munkamódszerrel dolgoznak. Ez az elmúlt 3 évnek a természet szerintem nagyon, nagyon szép. És hogy itt vagyok én, aki csinált ezt a sok projektet, és hogy egy csomó tudást megszereztem, nagyon-nagyon értékes tudást, ami ezen a piacon hihetetlen nagyon sokat ért. Én megtanultam, hogy tudnak együtt dolgozni művészek és mérnökök, hiszen mindig azt csináltam az elmúlt 10 évben. És nagyon pontosan tudtam, hogy mi lehet elbukni, mi az, ami a sikert hozza. Ez ugye nálatok mindig más lehet, amit kiemelhető, hogy egy ilyen intézménynek az egyik vezetője lettem azért, mert attól a tudástól, amit mint ilyen kísérletezgető, szegény, fiatal alkotóhoz szereztem meg. És ennek hirtelen, tehát hogy ezt el kell higgyetek, hogy egy csomó mindent tudtok, ami nagyon nagy érték, világos meg kell találni a helyét, nem mindig minden működik mindenhol, de ez nekem elég egy példa, hogy nagyon sokat tanultam, nagyon sokat szenvedtünk a közös munkában az elején, és ez így hirtelen olyan pénzt ért, hogy meg tudtuk alapítani a helyet, sikeresé tudott válni, és ennek egyik vezetője tudtam lenni. És az utolsó, amit megemlítek, aztán meg szeretnék egy kis interaktivitást kérni, hogy miről beszéljünk, az egy Prezi nevű projekt. Ezt is megmérjem. Ki az, aki hallott a Preziről? Okay. Ez egy szoftver, amit most használunk amúgy. Ezt lehet, hogy egyszerűen is használni, ilyen klikkelővel, meg nem tudom. Ez egy prezentációs szoftver. Én vagyok az egyik alapítója, 10 éve így szoktam előadni, amikor egyetemekre elítottunk, tipikusan van egy előadás is az egyik design vagy művészeti egyetemen. Én mindig így adtam elő, hogy felvettem egy térképre a projekteket, és így elmeséltem ilyen. Nekem ez mindig könnyebb volt, hogy így látszik a kontextus, látszik, hogy miből lesz. És az történt, hogy már ez a nem csak kis hazánk, hanem igazából Európa egyik büszkesége lett a úgynevezett startup világban. A startupnak azokat a internetes vállalkozásokat hívják, akik mondjuk 5 évvel ezelőtt kezdtek maximum, vagy 7, és valami internetes terméket. Ilyen volt a Google, régen a Google már nem startup, de is a startup volt, ez az internetes kereső. A Facebook is ilyen volt, akik pár éve indultak, erről biztos hallottatok. És hogy ez olyan projekt, ami azt hiszem nagyon, ami nekem arról szól, rögtön erre mutatok, hogy ennek mi köze az egészhez, hogy ez miért a saját motivációm. Hogy általában így néz ki egy ilyen Prezi, hogy vannak benne szövegek kicsit nagyobb, mint a mostan, amit láttok, általában szokott benne állni sok karika, meg ilyenek. De az a vicces, hogyha ennek megnézed a matekját, ez pont olyan, mintha egy térben mozogna egy kamera, és
És igazából ez az a térélmény, ami engem mindig is érdekel, és ami legszebb az egészben, hogy ez egy olyan rendszer, ahol nagyon sokan hozhatnak létre. Nagyon egyszerű tereket, ezek szavak és egyszerű formák terei, de nagyon nyitott, mert rengetegen használják és hozzák létre. Most ez kb. Hát majdnem 10 millióan már vannak, akik a mi ügyfeleink ezekből az országokból használják emberek ezt a szoftvert. Itt van egy jó. És hát van egy, nem tudom, nagyon büszkék vagyunk most még egy kis statisztika erről. Ki az, aki hallott erről? Aha. Köszönöm. Ők az egyik befektetők, és használják, én is használom sokat, de ez az idős tűzoltó bácsi Kanadából használja ezt a szoftvert. Szóval ugye azt jelenti, hogy nem azért használják, mert a trendi szoftver, hanem mert valami értéket nyújt, mert ő mindegy, nem megyek bele. Meg nagyon népszerű oktatásban ezek itt szingapúri 5-esek. De hogy szóval kapcsolódik az egészhez. Most gyakorlatilag én ezt csinálom, mert az én motivációm az volt, hogy foglalkozzak azokkal olyan rendszerekkel, amik nyitottak és az emberek tereket tudnak meg létrehozni. Ez pont az, nekem ez a legnagyobb álmom most. Van egy nagyon szép irodánk itt a Károly körúton, van benne dzsungel, meg kutyák, nem tudom. Van egy molyom az ajtómon, azt nagyon szeretem. És ami talán megmutatja a dolognak a léptékét, hogy ezekből az országokból költöztek Budapestre nagyon-nagyon magasan képzett és sikeres designerek, programozók, pszichológusok, hogy nekünk dolgozzanak. Tehát, hogy ez nem arra szól kvázi, hogy jaj, menjünk külföldre munkát el, mert nincsen, hanem hozzuk ide a nagyon, persze nagyon sok magyarnak is, most 70-en vagyunk, és kb. Duplázunk. Tehát ez egy nagyon nagy projekt lett. Erről most már többet nem akarok mesélni. De hogy nekem ez ugyanaz, hogy valamit megtanultam, mint egy kísérletező alkotó ember, a pici dolgokban, és ugyanezt tudom folytatni, és hirtelen ez egy nagyon-nagyon nagy értéket teremt, olyan értéket teremt, hogy most 70 embernek adom munkát, ez az egyik legsikeresebb és leggyorsabban növő vállalkozást hozt Magyarországon, meg a régióban. És nem tudom, ezt nem szégyellem, ez nem ilyen nagy képviség, hanem ez tényleg azért van, mert nagyon boldogan és bátran tudtam kísérletezni az elején ezt a módszert követve, amit említettem. És mivel van még időn, én most azt szeretném kérni, hogy van itt persze egy csomó projekt, de én azt hiszem nem az a legizgalmasabb, hogy interaktív istátokat nézünk, hanem inkább az, hogy nagyon vágyom arra, hogy kommentezzetek, kérdezzetek, hogy hát, ha tudok valami ötletet adni, vagy nem tudom. De azt is lehet, hogy nézzünk még dolgokat, lehet keverni, és valaki képzelje magam, hogy nála van a távirányító, és így csak mondja el, hogy mit nyomott meg, és akkor olyan folytatom. Azt szeretném megkérdezni, hogy mennyire tartod pontosan mennyire tartod egy fontos összetevőnek? Egy összetevőnek ebben az egész sztoriban azt, hogy te ponton melyik médiumhoz nyúltál. Tehát, hogy ugye mondjuk művészetben, kreativitásban most rengeteg sok lehetőség van, ugye rengeteg sok ötlet van, ami ugyanígy, mint ezt el lehetne helyezni ezen a grafikon, hogy egyszerű, nagy sikerű, vagy akár nagy sikerű, nagyon drága és egyetlen nincs sikere. Szóval, hogy ez mennyire fontos összetevő szerinted? Nem, ez igazából mindig, ez így véletlenül jött. Tehát, hogy az biztos, hogy ahol ez tart most, olyan sok értéket pénzben és olyan sok tájékantot szerezni, azt egy termékkel sokkal könnyebb, mint egy illusztrációval, hiszen az embereknek ez hasznos, hogy használják. És sokkal könnyebben viszonylag valami az, amit használnak, mint ami szép. Reméljük, hogy ez mind a kettő. De itt van egy példa. Ez a kamera, amivel lefényképeztük a rádiós internetet. Ez egy nagyon-nagyon sikeres projekt volt. Ezzel eljutottunk, hogy nem tudom, 25 fesztiválra, a Vékony Délia Múzeumban, mindegy, tényleg a legszebb helyekre. És ez tehát hogy ez tényleg egy ilyen buherált, koncertobozból összerakott dolog. Mert itt ez elég volt, mert itt erre volt szükség. Egy dolog. Tehát a motiváció az ugyanaz volt, itt le akartuk fényképezni a rádiós internetet, ahhoz ez kellett. Az, hogy nagyon sokan tereket építsenek szövegekből, meg egyszerű formából, azok egy terméket kell csinálni. És én azt hiszem, hogy ezt igazából ami az értékét, amit itt látok, hogy nem úgy definiáltam, nem úgy próbáltam definiálni a jövőmet, hogy egy médiumhoz kötöm, hanem hogy az én kíváncsiságomhoz, és ezért ezek a lehetőségek nagyon szépen meg tudtuk.
Amúgy van, azt szoktam előadást közben mondani, hogy még van, még 4 óra is van, hogy addig itt fogunk csörben lenni, amíg ez a kérdésre egy motiváció lenne, vagy a komment kritikára benne. Akkor szeretném befejezni, vagy folytassam még egy csapatot? Jó, akkor megmutatom ezt a kamerásat, mert ez szerintem elég is jó lehet. Az egyik dolog, hogy megmutattam az első verzióját, ami nagyon hasonló, de nem lett annyira sikeres. Amúgy ez pont egy olyan példa, hogy ezt egy ismert magyar kurátor keresett meg, és próbálok a nevére emlékezni. Igen, köszönöm szépen. Bocsánat. Persze ismerem, csak nem tudod. Szóval volt egy nagyon furcsa projekt az Európai Unió által támogatott Luxemburgban, hogy minden ország kap egy csillagot, és akkor fessük ki. És akkor gondolom, a szervezőkkel azt látták, hogy franciák itt sajtra festik, mert olyan a tehenes projekt inspirált őket. De valamiért kortárs képzőművészeti kurátorokat kerestek meg, és ezért nagyon óriástak. A legjobb az egy portugál művésznél volt, aki hullócsillagot akart szervezni, úgyhogy ledobott egy helikopterről ezt a vascsillagot. És aztán mindenhol kellett szegényeknek kiállítani. Az enyém az nem volt ilyen jó. Ilyenkezt egy Por Péter fiam, Dénes nevű programot csináltuk. Az volt ám, hogy Budapest híd, és a csillag egyrészt be volt festve olyan festékkel, ami hőre változtatta a színét, ezt nem sikerült túl jól. Ami nagyon szép volt szerintem, hogy azt a hőmérsékletet próbálta reprodukálni, ami éppen akkor Budapesten volt. Kapott SMS-eket egy picit telefonban, ott el volt dugva, bele is volt egy viszony, mindegy, nem volt olyan technológia. De kb. Az volt a modell, amire vágytunk, hogy egy olyan fajta kommunikációt mutassuk meg, ami nem vizuális és nem hangalapú, hanem hővel történik meg. Mindig, amikor egy távoli helyről beszélünk, akkor mindig az jut eszünkbe, hogy milyen ott az időjárás, meg a sztereotípiák is mindig a hőmérséklethez kötött hővel, az olaszok, a hidegek, a skandinávok, stb. És ezzel egy vicces kis izé volt, hogy megérintőbb becsukod a szemed, és most ilyen Budapesten lenni. Ez volt Párizsban, meg Luxemburgban, hogy szó-szó. Amúgy konceptálisan aztán nagyon érdekes, a kivitelezés kicsit béna volt, meg a csillagosokat romtott a projekten. Ugye én is pályáztam ezt a Budapestnek, tök sokszor próbáltam eladni a fővárosnak, hogy csináljunk ilyen kis tavacskákat itt valamelyik köztéren, és akkor ez a Balaton, az Atlanti óceáni berakod a kezed, és szerintem nagyon vicces lenne. Na mindegy, de amire vissza akartam kérni, hogy wifi kamera. Ez a rádiós internet, ezt most kicsit kezd elmondani, mert most egyre több dologban van ilyen mobil internet. De képzeljétek el, egy pár éve még nem volt mobil. De már volt internet, és akkor, amikor az ember utazó alkotó volt, akkor tipikusan mindenhol wifi-t keresett, hiszen kellett e-mailezni, dolgozni, nem tudom, hotelokban, pályaudvarokon. És például az a Velencei Biennálénál volt, hogy a szállásunkban, ha felálltam a WC-be és így feltartottam a laptopot, akkor volt vétel, és akkor tudtam e-mailezni. És hogy az volt a vicces, hogy ez annyira mindennapjaink részévé vált, hogy picit olyan, mint az időjárás, hogy így szomorú meg boldog tudok lenni, hogy most van wifi, vagy nincs. Kicsit furcsa, de tényleg az emberi kapcsolataimat gátolja, vagy elősegíti ebbe szerintem. Na, de hogy kitaláltuk a Pusztmannal és a Bánktál, hogy hát ez tök jó, de kéne dolgozni ezzel a médiummal egy kicsit alkotóként is, mert ennyire fontos, mint az időjárás, és senki sem tudja, hogy néz ki. Na, beszélünk egy csomó fizikussal, és persze van képlet kiszámolni, de nem érdekelt, hogy néz ki. De akkor megegyeztünk, hogy mivel a rádióhullám, hogy viselkedik, mint a fény, visszapattan a falról, lehet vele képet alkotni. Tehát, hogy elméleti akadály nincsen. Úgyhogy csináltunk egy ilyen kis pályázatot, hogy így bekamusztuk, hogy valami ilyesminek fog kinézni, ez nem kapott semmi támogatást. Úgy döntöttünk, hogy akkor megépítjük, és akkor egy nagyon egyszerű modell, ezt elmondom, mert szerintem ez egy tök jó példa erre, hogy kicsit utána nézzel, akkor ezek a dolgok egyszerűvé válnak. Ez 2 koncertdoboz, amúgy wasabi borsó van benne, ez nagyon finom van. És a rádióhullám, amin a telefonunk is működik, ez ilyen hosszú. 2,4 GHz-es rádióhullám az ilyen nagy. A fény az olyan pici, hogy nem tudom megmutatni, ez ilyen nagy. Tényleg. És ennek azért van szerepe, mert ha építesz egy ekkora, ilyen átmérőjű vascsövet, aminek az egyik fele be van fedve, a másik nincs, ezt úgy hívják, hogy irányított antenna, az a rádióhullámot csak egy irányból lát. Ez pont olyan, mintha fognék egy szívószálat, és belenéznék, és akkor oda néznék, és akkor csak egy kis szürke foltot látnék. És ezt ráraktuk
pici motorra, meg rákötöttünk egy kis számítógépet, és gyakorlatilag így szép lassan körbe ment, és így leírta, hogy hol mit lát. Ugye lehetne egy fényképezőgépet építeni, hogy körbenézek egy szívószállal, egy kockás papíron beigszelem, hogy sötét, világos, és képeznék belőle egy nagyon szép fényképet. Igen, itt van egy kis arra, azt hiszem, ez elég világos. És az történt, hogy hihetetlen szép dolgot találtunk. Ez itt az otthonom, a kis lakásomban, a nagyszoba. És ezek a formák, amiket itt láttok, ezek a különböző hálózatok, ez a Dadam nevű, ez a Meszkó nevű. És újra és újra mérem, pont így néz ki, ezeket a formákat, ez az Arsuna nevű, ez a sajátunk, étel, ez meg a Hómenzaltunk lakói. És ezeket a színeket, az csak úgy mellé van rakva, mert csak erősséget mérünk. Ezeket a formákat azt határozza meg, hogy hol van a wifi adó, meg hogy te hol vagy a térben, ott, hogy a fényforrás, meg a kamera meghatározza, meg azok a felületek, amiről visszaverődik. Nagyon szépen látszik, hogy az ablakon kimegy. Ezért az nem világított, nem verődik vissza ez a jel. Egy másikon meg pont az látszott, hogy hogy a vasra radiátoron verődik vissza. Más hullámhosszon volt, ez nagyon érdekes. Ezt publikáltuk tudományosan is, tehát hogy ez nem kamu volt rendes publikációja. És hát ez nagyon szépen, még workshopot is szerveztünk, hogy mindenki építsen meg a saját kameráját, ez pont a berlini transzmediálban. Tehát ez egy elég jól működő projekt volt, ami annak köszönti sikerét, hogy nem hagytuk magunkat, amikor azt mondták, hogy nem, hanem megcsináltuk, és onnantól mindenki elhitte nekünk, hogy ez nagyon izgalmas. Még egy ijesztő dolgot bemutassak, hogy igaziban nem ijesztő, de jól ijesztegetni az embereket. Ez egy nagyon késői verzió, ahol élőben az az első kamera, mondjuk ott egy óra összerakni egy képet, ez olyan, hogy nagyon sok ilyen koncertdobozban azért élőben csinálja egy tokiói kiállítás, és egy dolgot szeretnék mutatni, nagyon viccesen. A képernyőn látjuk azt a rádióképet, ami éppen ebben a térben van. És most jön össze a vicces rész. Hogy most a árnyékok unalmas mutatása. Na, azt egy 4 szobával odébb, beraksz egy pohár vizet egy mikróba, bekapcsolod, akkor ez történik. Tele lesz rádiójelekkel. Ez nem káros, ez nem, azt ugyanezt történik, ha van egy napkitörés. Csak ez olyan érdekes, hogy a wifi egy olyan területen egy nagyon finom jel, amit amúgy a nagyon brutális mikrohullámosítő, mikrohullámos ugyanaz, így teleüvölt a saját hangjával. Csak a wifi olyan okos, hogy így mégis megtalálja az üvöltés között a számítógépig az útját. Azt mondtam, hogy ez szép. Vagy ezt. Jó, most jön a következő kérdés. Megvan, köszönöm. Pillanatban videófelvétel miatt érdemes megvenni. Hogy nagy hangsúlyt fektettek a csapatmunkára, és hogy mi alapján választottatok így csapatot, hogy ez hogy történik egy ilyen projektnél, hogy el fogtok együtt dolgozni, hogyha ez így barátikra volt mindig, vagy hogy alakultak? Hát ez projektről, hogyha amúgy igen, egyszerűen én nagyon kíváncsi ember vagyok, és nagyon szeretem az érdekes, okos embereket. És nagyon gyorsan tudok kapcsolódni, hogyha valakivel így találunk valami közös pontot, és azért nagy rész az embereknek konferencián találkoztunk. Ez az új média művészet, az olyan, hogy rengeteg konferencia van, ahol így bemutatod a projektet, beszéltek, rengeteg kutatás van benne. Tipikusan ez a fórum, hanem pedig mondjuk egy artfel. De olyan is volt ez a gyerekjáték szétszedős, hogy ott azt csináltuk, főleg azért, hogy nagyon korrekt legyen, mert ezt nem pályázaton dölt el, hogy ez lesz a projekt, hanem valami krízis megbeszélésen a Bicsánokban, hogy egy nyílt felhívást raktunk közel, hogy bárki csatlakozhat. Reméltük, hogy nem lesznek túl sokan, és voltak, pusztán mondták, hogy szívesen töltik a nyarukat valami full sok projekttel a Biennáléra, és az meg így alakult, és ezt ott is ki kellett nyitni a szerzőiséget, hogy mindenki motiváltat legyen, és tényleg meg tudja a legjobb tudását beadni a projektbe. De talán egy dolog, ami nekem nagyon visszatérő, hogy engem igazából mindig az motivált, hogy emberekkel dolgozhatok, akik olyan dolgokról tudnak, amiről nekem fogalmam sincs, vagy keveset tudok. Tehát talán ezért is nem tudtam építész, mert akkor egy olyan irodába kell bevenni, alatt van még építész, és pár ugyanarról beszéltek. De imádok tudósokkal, mérnökökkel, szociológusokkal dolgozni, mert így gyönyörű dolgokról tudnak, amiről nekem fogalmam sincs.
és az ember egy egész ügyesebb, hogy a motivációját megoszta, akkor nagyon könnyű őket is motiválni. Igen, ez egy praktikus tipp, ezt most elmondom, hogy lehet motiválni egy mérnököt, vagy egy szociológust. Amikor azt mondja valaki, hogy kortárs képzőművészet, ez ijesztő. A legtöbb ember, ez ilyen, nem tudom a legjobb magyar szó erre, ez az intimidating, hogy ilyen kellemetlen, mert hogy úgy érzed, hogy nem érted, és van egy világ, ami okosabb nálad, de nem enged be téged, és arrogáns. Ez egy nagyon, nagyon elterjedt arculata a kortárs képzőművészetnek sajnos, rengeteg oka van. És hogy a legfontosabb dolog, amikor az ember munkatársakat épít fel, ez az, hogy nagyon őszintén meg kell tudni nyitni azt, hogy engem ebben mit motivál, mi szép, és ezt úgy kell tudni ábrázolni, hogy neki is tessen, és ő is értse. Tehát a legveszélyesebb dolog, hogyha elkezdek nagyon absztrakt lenni, vagy olyan szöveget írok, amit én sem értek, ez is. Akkor ugye rögtön ez lesz a reakció, hogy így. És utána be kell vonni, hogy őt mi motiválja abban, hogy miért szeret kézzel építeni nagyon bonyolult rendszereket. Ez egy nagyon csodálatos kreatív folyamat. És aztán pillanatok alatt lehet a kettő között találni dolgokat, ahol nagyon szépen működik a dolog. Legalábbis nekem az a tapasztalatom. De hogy aminél távolodik kulturálisan, szakmailag, annál izgalmasabb, és amúgy nekik is. Ha beleféreztünk. Persze. Ami engem folyamatosan mozgat, ahogy beszéltél a megosztott szerzőségről is, hogy neked is nehéz volt megfogalmazni, hogy miért lehet nehéz ezt a képet mondjuk több embernek készíteni. Tehát, hogy mi lehet itt szerinted? Ez egy nagyon érzékeny téma. Biztos vagyok benne, hogy van rengeteg folyamat, ami nem nyitható meg. Ez tök világos. Én is sokszor szeretek egyedül lenni. Imádok jazzgitározni egyedül, így akusztikusan, és nem kell senki más. De hogy van egy olyan, de azt hiszem nekem ez azért működött, mert ami ezekhez a klettekhez kellett, az bennem egy kíváncsiság volt. Tehát nem az motivált, hogy tök őszintén, nem az motivált, hogy elismert művész legyek, azt sem tudtam az elején, ez tök véletlen alakult, hogy elkezdtek a művészeti fesztiválok finanszírozni, és akkor így egyszer csak hát akkor jó. Hanem az, hogy hozzuk létre, még fotózzuk le a wifi-t. Ez nagyon izgalmas. És innentől igazából tök mindegy volt, hogy ez a 3 neve alatt fut, mert mind a 3 dolgoztunk rajta nagyon keményen. De az teljesen világos, hogy ezt nem mindig lehet, nem mindenhol. Tehát ez egy nehéz kérdés, ezért is mondtam, hogy ez egy óvatos dolog. De én azt hiszem, ennek ellenére, hogy több helyen lehet, mint gondoljuk. És egy sikeres, és egy nagyon példa, ezekben a projektekben, meg amit nem mutattam, mit tudom én volt, hogy 60-70 ember érintve így rángatva. De mivel én mindig ott voltam, és mindig ott voltam, és mindig ott voltam, mert engem az érdekelt, annak ellenére mindig kinyitottam a szerzőséget, és megosztottam, és hagytam, hogy együtt döntsük a dolgokat. Nekem sokkal erősebben képült a nevemre a brand. Ez a félnél, tehát ez egy elég magasnak számít, hogy elkezdesz keresgélni. Mert ez egy folyamatos dolog lett. Tehát, hogyha már a 3., 4. is csinálod, és akkor más kollaborátorokkal egyszerűen te neve jelenik meg mindegyik blogposztba, és a Google elkezd téged följebb nyomni, mert ismétlődik a nevet, stb. Úgyhogy ez szerintem nem olyan vészes, mint gondolnánk. De igen, médiumra válogatja. Még egy vicces videót, vagy? Igen. Addig lehet gondolkozni még egy kérdésen. Ez egy érdekes projekt, ez volt a Lumba, az a rezonánszkerítás, nem tudod Szegelédén urán előtt kb. És ez az olyan érdekes ebben hogy én egyáltalán nem voltam faxisabban. Érthető mondom, hogy ki finanszírozza a projektet. Azt hiszem a magyar kontextusban, hogyha a Lumba van nagy kiállítás van egyik legszebb helyen, akkor elhihetjük, hogy ez hiteles a Nina szeméből, mint rezonanciával foglalkozó művészeti akármi. Ezt eredetileg egy ilyen jövőházaszerű szponzorálta. És engem itt valami nagyon érdekelt, hogy lehet megnézni az agyadat, és hogy milyen élmény az, hogy látod az agyadat, és hogy tudom ezt olyan nyelven megfogalmazni, hogy a gyerekek az idősebb évben mindenki részt tudjon venni. Nagyon sokszor az interakcióról szól, és világos, az ember meg akarja nézni az agyát, ez a megrendelők ezt valami bonyolult ilyen joystickos izét akartak, hogy így forog, és akkor itt az volt az okosság, hogy egy tükörben is a saját agyadnak az élményét adjuk, és a saját fejed mozgatásával tudod ezt navigálni. Tehát, hogy nem kell tanulni, mert a tükröt mindenki tudja használni. És hát ez ilyen uherált, ez egy snowboard sisak, vascsövek. Nagyon sokat adott, tehát hogy még egy dolgot nem mondtam, nagyon
borzasztóan mindig is, tehát hogy ezek nem csak úgy lesznek, hanem sokat kell éjszakázni hónapokig, de aztán lehet pihenni. Kisgyerek nézi az agyát, és azt hiszem egy különleges dolog van benne, hogy az ember így közelít, hogy a tükör síkjával lehet tudja metszeni a fejét. Ez egy nagyon vicces élmény. Még egy, annak, aki kistásztal foglalkozik, hogy az érdekes a vetítéssel, hogyha mondjuk egy tükörre rajzolsz valamit, és megpróbálod elkezdeni, hogy rajtad van, nem működik. Mert a szemed az dupla annyi távolságra fókuszál, hiszen te visszapattan a fény, hogyha próbálj ki, hogy rajzolj a szemüveget magának a tükörbe, és így nem áll össze a kép, mondjuk szétcsúszik. Ez olyan trükköt csináltunk, hogy fél méterrel hátrahoztuk egy félig átkeresztő tükör meg a vetítést, és pont olyan élmény, hogy ott leveg valami, ahol te állsz, nagyon érdekes. Nem képzeled azt, hogy mögötte van, hanem hiszen te itt vagy, és itt van a fény. Ez egy nagyon érdekes hatás volt. Na mindegy. Kérdés? Kérdéssel lehet vicces videót venni. Jó, hát akkor előttesz. Én szeretném felvetni, hogy egy döntök, akkor azt mondja. Nincs kérdés. Van még egy Na, ezt tartsuk meg ezt a szabályt, Mankitárka. Van kérdés. Egy kérdés, egy vicces film. A dolgot szeretnék kérdezni, ha már a testvérem esetleg nem merik feltenni, de szerintem úgy sokkal egyszerűbb dolgokon gondolkodnak, hogy van, aki anyaggal foglalkozik, mint mondjuk festő vagy szobrász vagy valami. És én értem a te elgondolásodat, csak hogy ez egy modell inkább a sikeressé váláshoz, de hogy hogyan képzeled el ezt az egyszemélyes munkát, hogy esetleg arra is alkalmazható ez az úgynevezett, nem tudom, sikertáblázatot vagy modellet, hogy tehát, hogy annak próbálj meg, tehát, hogy aki kicsit elszatolodott, hogy én nem vagyok médiaművész, vagy internetművész, vagy bármi ilyesmi, hanem mit tudom én, a vászonot csinálok valamit a festékkel, hogy... Nézd, bocsánat, ez nem volt világos. Én ennyi dolgot tudok mesélni, hogy én hogy csináltam. Tehát ez arról ez egy tök személyes sztori, az én személyes sztori, hogy nekem ezért és ezért ez a modell kialakult és működött. És világos, hogy nem működik mindenhol. De nem tudom, lehet, hogy azt állított, hogy mondok valami felvidítót. De szerintem a válaszom az, hogy annak a modellnek, úgy mutatom, az egyetlen része, ami nem vonatkozik talán rád, akkor az a csapatmunka. De azt elmondták előttem, az, hogy a dolog, és még egy, hogy olyan dologgal foglalkozom, ami értelmezhető külföldön. Ha olyan dologgal foglalkozom, ami értelmezhető külföldön is, akkor hajrá, gyönyörű website angolul, hiszen hirtelen a piacot, ebből a nagyon picit egy globálisan válik. Ezen a piacon annál izgalmasabb valaki, aminél inkább a másik országból van. Ez tényleg ilyen nagyon unalmas, és a saját, még egy művész, még egy helyi. Ez tényleg igaz. Tehát, hogy ez viszont valóban, amit az előadás mondott, nem kell szégyelni, ez nem nagy képűség angolul csinálni a website-ot. Nekem mindig angolul volt, és csak angolul, mert nagyon sok munka lenne lefordítani. És az elején volt is hátulütője, hogy valóban így úgy éreztem, hogy itt van lakom, és így soha senki sem beszélget velem ebből a szénából, mert itt teljesen leszakadtam cserében, mert ez ott volt a nagyvilág, úgyhogy utólag nem bánom. De hogy meg az, ami, tehát hogy ezek a fogalmak, hogy termék, ez így lehet, hogy gonoszul hangzik, de gyakorlatilag arról van szó, hogy átgondolod, mint egy alkotó, hogyha érdekel téged, hogy más embernek testen érdekelje, szeresse, kritizálja, vagy valahogy viszonyuljon a munkádhoz, akkor pontosan ennyiről van szó, hogy neked foglalkozni kell ezzel a lépéssel. Nem elég azt mondani, hogy én alkotok, és majd a világ megoldja. Szerintem először volt az előző adás előttem, mert azt kell mondani, hogy én alkotok, és megpróbálom megérteni, hogy ezt hogyan tudom kommunikálni a nagyvilággal. Segítek egy kicsit neki, hogy bevonjam őt az én fejembe, hogy itt mi zajlik, mert hátra érdekli. De hogy ezt a lépést neked kell megtenni, mert, és szerintem ez nem baj, mert ez segít, ez egy ráadásul olyan tesztelés, és hogy mit szól a nagyvilág, és lehet, hogy nem értik, és ezért valami más csinálsz jövőre, és aznak hirtelen mindenki nagyon-nagyon boldog lesz. Tehát én nagyon sok értéket is látok abban, hogy kezedbe kell venni azt a lépést, hogy kommunikáljon az észjárással a nagyvilág felé. Oké, vicces videót keresek.
Ez az a tükrös, amit mondtam. Ebben is van úgy szórakoztató rész. De amúgy ami nagyon, hát tényleg azt csinálja, hogy elemzi a környezet színeit. Van előtte egy kamera, nagyon egyszerű, a kamera nézi, hogy mit lát, és az alapján egy számítógépnek elemezzük, hogy melyik tükrön most világos, sötét, piros, fekete van. Az egyik élmény, amit kapsz, ami nagyon érdekes, hogyha egy csomó ember előtte mondjuk egy megnyitó, akkor így kicsire hogy ki mellett áll, ez nagyon munkás. A másik meg ez, hogy így egyszer csak fogják magukat a tükröt, és ábrázolnak valamit. Ezt nem szokták kitalálni, ez a halálcsillag volt a csillagok háborúja című. Lesz még ilyen nagyon komoly pár. Ez kicsit azért volt, mert mi voltunk az egyetlen művészek, és ami konceptált fesztivál volt egy kastélyban, Angliában, és úgy gondoltuk, hogy akkor nekünk valami nagyon ilyen idétlen tartalmat kell kirakjunk el, különben unalmas lesz. Kérlek szépen, ezt nem tudom, találja valaki, hogy mit látunk a képen. Ez itt a Batman volt. De, most már unalmas. Persze szép szerintem. Amúgy még egy értékelnek az élménynek az, hogy nagyon furcsa kontrasztot hoz létre, hogy az összes ilyen 300 pixel, ami nagyon-nagyon kevés a számítógépen, a legbutább ikonok használnak ennyit, vagy a legbutább betű. De az, hogy ugyanakkor végtelen felbontásnál ott állsz, és a valóság körülötted megjelenik benne a teljes részletezegységében, ez egy nagyon-nagyon érdekes élményt ad és kontrasztot. Köszönjük szépen! Köszönöm. És akkor mi pedig köszönjük mindenkinek, hogy eljöttetek, és reméljük, hogy volt hasznos információ, amit